a sziget drága gyöngye. A katolikus tábor résztvevői minden délután meghallgatnak egy-egy történetet azokról, akiket tetteik alapján szentté nyilvánítottak. Így került a képbe idén Margit mellett Erzsébet, és természetesen az államalapító Szent István is. A tábornak jelentős hagyományai vannak a településen. 8. éve rendezünk Bátaszéken katolikus hittantábort. 2 év kihagyás után most újra meg tudtuk szervezni. Az a célunk igazából, hogy nyáron úgy összefogni a gyerekeket, olyan légkört teremteni nekik, ahol nem feledkeznek el az egész évben elhangzottakról. És ezáltal minden évben vannak témáink. Idén a magyarság a témánk, a hazaszeretet, hogy miért jó magyarnak lenni, miért jó ezeket a hagyományokat megtartani, hogyan tudjuk az Isten szeretet, a család szereteten kívül a hazánkat is szeretni. Megpróbáljuk játékosan, magyar verseken keresztül, a népzene szeretetén keresztül, magyar szenteken keresztül egy kicsit kinyitni az ő lelküket e felé, a téma felé. Azt gondolnánk, hogy nyáron szentekről hallgatni tanításokat unalmas lehet. Pedig a tapasztalat az, hogy kíváncsiak voltak az ősök történeteire. Pont ezt vettük észre, hogy igaz, hogy 2 év kihagyás után újra kezdhettünk, de tehát nem fáradtak, lehet őket teljesen maximálisan minden programba bevonni, nyitottak, nagyon nyitottak és nagyon érdeklődőek. Persze a hittan és a magyar történelem tanulása mellett azért jutott idő a játékra is. Verseket tanultam, meg táncot. Meg szentekről tanultunk, Szent Margitról fogunk ma délután, Szent Erzsébetről tegnap, és Szent Istvánról pedig hétfőn. Neki köszönhetjük az, hogy a vallásosságunkat, tehát ő volt az államalapító. Szeretném hallani a verset. Magyar vagyok!